Szarvaskút várája egyik, talán legfontosabb jelképe és látványossága az egyedülálló módon, szinte teljes épségben megmaradt vár. A városba érkezvén rögtön megpillanthatjuk az odavezető utat, a várutcát. Már az utca elején is szép kilátás nyílik az erődre, de a leggyönyörűbb kép a hegytetőn tárul elénk, ahol egyszerre látható a Szarvaskúti tó, a fenyőerdő és a vár. A korábban csak Bikcse udvarbirtokként emlegetett területet II. István királyunk egy Musztai nevű nemesembernek adományozta a két várat emelt 1132 és 41 között. Az erőd tipikus példája a kisméretű, középkori lovagvárnak. A kőfallal körülvett épület egyetlen bejáratát a szárazárok felett a várudvarra vezető felvonóhíd adta. A vár központi része a donzson, más néven lakótorony volt, a várúr lakhelye. A vár keleti oldalába eredetileg istállókat építettek. A várat 1260-ig a musztaiak lakták, majd egy újabb nemesi családé, a Busátoké lett. Időközben a vár körül kis település jött létre, melyet több térkép is Szarvastóként említ. 1482 és 86 között a várat a király pénzén megerősítették és végvárrá alakították át. 1541 Buda bevétele után Pál Ágoston, az akkori várúr megpróbálta még erősebbé tenni erődjét, de 1544-ben mégis harc nélkül szabad elvonulást kérve adták át a várat Jahja pasezade Mohamed pasának. Szarvastó igen megsínlette a Habsburg-oszmán határvidéken zajló 15 éves háborút, alig pár család maradt életben. A településen lakók száma a hódoltság alatt is lassan, de biztosan csökkent. Az 1550-es években a környéket is beillesztették a török közigazgatási rendszerbe, létrehozták a szarvastói nahijét, melyet azonban hamar össze is vontak szomszédjával. A vár lakója innentől a szarvastói aga lett. 1557 és 59 között épült a várvédelmét szolgáló őrtorony Bobófalván, mely szintén igen jó állapotban fennmaradt és látogatható. Valamivel 1686 után a Habsburg seregek visszafoglalták a töröktől a várat. Ekkoriban a falu lakossága ismét kissé emelkedni kezdett, később azonban az egyre növekvő bicskére költözött sok lakos. Ez abban is megnyilvánul, hogy az elkövetkezendő várurak bicske urai is voltak egyben, mint például a rozgonyiak, kanizsaiak, buzlaiak, zalaiak és pálfiak. Szarvastó egyre inkább Bicske fennhatósága alá került, tőle függött. 1851-ben a váristálló lebontásával került sor a vár keleti szárnyának felhúzására, ám innentől kezdve nem töltött be fontos védelmi funkciót. Az első világháború teljesen megúszta, a második világháborúban is csak kisebb, helyrehozható károkat szenvedett. A torony felső része és a tetőszerkezet megrongálódott. 1945-ben a szovjet csapatok a felvonóhidat működésképtelenné tették, ezzel megakadályozva a visszavonuló németek elrejtőzését a vár belsejében. Ennek helyére 1989-ben egy vasrács került felszerelésre. A károkat 1950-re mind helyrehozták, 1956-ig fegyverraktárként működött az erőd egy része, majd katonai funkcióit teljesen elvesztve a település tanácsának kezébe került, aki múzeumot nyitott benne. Szarvastót 2007-ben várossá avatták és átnevezték Szarvaskút váraljává. Innentől az erődöt is egyre gyakrabban említik Szarvaskúti várként a korábbi szarvastói vár elnevezés helyett.